Hello, sziasztok, SB vagyok, most itt élőben, láthatjátok az arcomat, itt, és hát most az a nagy harci helyzet, hogy egy új sorozatot fogok indítani, melynek neve BotoPC, nem biztos, hogy olvashatjátok itt, de a lényeg az, hogy játékokat fogunk tesztelni, kommentálni, meg ilyeneket, mint például a Rayman. A Rayman az egy klasszikus játék, úgyhogy ez biztos, hogy tesztelni is fogjuk. Nem PlayStation 2-n, hanem PC-n, de hát nem is lőném le a point, ha mondok el semmit. A lényeg az, hogy nagyon-nagyon nagyszabású lesz ez a dolog. Ugyanis voltam hajlandó pénzt költeni a dologra. Ilyet eddig még egyetlen egy dologra se tettem, hogy jobb videókat csináljak, de most beszereztem egy webkamerát, amivel most veszem a gyönyörű pattanásos pofámat, és ajándékba kaptam hozzá egy ilyen gyönyörű szép kis fejhallgatós mikrofonos cuccot, ezáltal jobb minőségben tudom felvenni a hangomat, mint ezzel a régi ratisszarral. Ezzel vettem fel a Minecraftos dolgánkhoz a hangot, és ezt rengetegen, tehát tényleg ezt rengetegen, amennyien nézték a videóimat. Többen írták, hogy a hangommal kezdjek már valamit, mert hogy szar. De hát tényleg szar volt, ezért valamit kellett kezdeni, vagy egy olyan webkamerát szerezni, amiben beépített mikrofon van. Ez viszont bonyolult, mert nekem a családom eléggé nagy, sokan lakunk ebbe a házba, és miközben videót veszünk meg ilyenek, aközben nem jó, hogy a külső zajok is oda mennek fel a monitoron felé, úgyhogy nehéz lett volna ezt nagyon megoldani. Úgyhogy ezért választottam ezt a megoldást, viszonylag olcsón, bocsánat. Ezen kívül annyi pénzt fektettem bele tényleg, hogy ez már valami hihetetlen, eddig is soha nem költöttem ennyit egy dologra. Jó, kivéve az elektromos gitáromat. Hát többféle mikrofont is vettem a rohadt nagyot, azt is mindjárt megmutatom. Na, tehát ez is egy ilyen nagyobb mikrofon, ilyen karaoke-s cucc. Semmi érdekes nincs benne, csak viszont, hogy szar. Tehát alig veszi a hangomat, rohadt halk. Azon kívül megoldhatatlan lenne, hogy miközben játszok, aközben is fogjam, meg ilyenek. Tehát játszok, klaviatúra, meg ilyenek. Viszont úgy jobban veszi a hangot, hogyha levesszük róla ezt a szűrőfejet. Bocsánat, úgy középen van. Tehát így jobban veszi a hangot. Szar mikrofon. Soha ne vegyetek ilyet, nem ajánlom senkinek. Tehát ott tartottam, hogy BotoPC. Tehát nagyszabású lesz a dolog, nem egyedül fogom csinálni. TK-val és Full HD-s lesz az egész, hölgyeim és uraim. Ezt előre közlöm veletek, hogy HD-s lesz az egész. Nem biztos, hogy Full HD-s lesz mindegyik rész, attól függ, hogy mennyi memória van a gépemen, mennyire hosszú lesz, mennyire fogja elvinni a dolgokat. Ugyanis ez memória kérdése lesz számomra, meg idő kérdése. Igen. Hát, tehát Full HD-s lesz az egész, TK-val fogom csinálni, ezt még nem említettem. Ő fog játszani, én fogok beszélni a gyönyörű szép hangommal. Úgy látni nem biztos, hogy fogtok. Multiplayerbe, hogyha lesz olyan játék, amit multiplayerbe is tesztelni fogunk, akkor viszont lehet, hogy osztott képernyős videót fogunk csinálni. Nem tudom még, semmi nem biztos. Tehát legyetek felkészülve meglepetésekre, és hogyha tetszik a dolog, küldjetek el ismerősöket, lájkoljátok, posztoljátok mindenhol szerte a világban, all together! És
tényleg nézzétek, hogyha tetszik. Ha nem, azt is írjátok meg, hogy miért, ha tetszik, akkor azt, akkor megörülünk neki. Még arról nem beszéltem, hogy milyen fajta játékokat fogunk tesztelni, és ilyenek. Tehát, ugyebár tesztelni fogjuk a Rayment, de lehet, hogy a Tekkent is, ez még nem biztos, de ehhez hasonló kategóriás játékokat is fogunk tesztelni. Tehát például azért jött létre, azért fog létrejönni a sorozat az elkövetkező hónapokban, fél évben, hogy megmutassa a kezdő számítógépeseknek, hogy melyik jó játék, miért, melyik rosszabb, meg ilyenek. Tehát kategóriát sorol be a játékok között, még a kategóriákon belül is. Tehát például van a Call of Duty, kettő mondjuk most, legyen a Call of Duty 2. Mindenki ismeri, de senki semmit úgy nagyjából nem tud róla, aki nem ássa bele magát. Call of Duty! Vagy ő boltba. Jó, igen. De szép borítója van. Benyomjuk. És játék. Ennyit foglalkoznak az egész dologgal. Nem foglalkoznak vele, hogy mennyi ideig készült, hogyan készült, ki készítette, kinek a pénze van benne, meg ilyenek. Tehát mi ezekre is rámegyünk, miközben egy véleményt mondunk arról, amivel játszunk. Jó játék, nem annyira jó játék, jó a grafikája, nem annyira jó a grafikája. Milyen vele játszani, milyen a játékmenet, jó-e, nem olyan jó, vannak-e benne bugok, ha vannak, milyen bugok, meg ilyen dolgok, minden tőlünk telhetőt elmondunk a játékról. Úgyhogy remélem velünk tartotok a Batta PC-vel, és kövessetek minket, szerintem érdemes lesz, én legalábbis. Ha lehetek ilyen szerintelen, én nézném, tehát szerintem ez egész jó lesz. Úgyhogy nézzétek, és most következzék az intro.